Országos találkozót tartott Mezőkövesden a Dacia Klub Magyarország szervezete május 23-án. A 4. alkalommal megrendezett eseménynek a Zsóri autós kemping adott otthont. A klubot Kovácsovics Dušan alapította meg 2005-ben, amikor megvette első Logan típusú autóját. Ezt megelőzően még internetes oldaluk sem volt a márka iránt elkötelezett rajongóknak, ezért úgy döntött, megteszi ebbe az irányba a szükséges lépéseket. Először megvettem az igényelt doménneveket, most már többel is rendelkezik a klub. Utána beregisztráltuk, és elindítottam egy ingyenes portálrendszert, és azt, amit később tovább fejlesztettem. Sajtótájékoztatót is tartottunk Győrbe, aztán kiküldtük az autós szaksajtónak, hogy megalakult a klub. Néhányan írtak is rólunk a nyomtatott sajtóba, sőt internetes megjelenésünk is volt. Mit kell tudni magáról a klubról? Hány tagja van, és pontosan mikor alakultatok meg? 2005. szeptember 30-a a születésnapja a klubnak, és az állandó taglétszám az 500 fő körül van évek óta, mert sok a lemorzsolódó, és ugye jönnek folyamatosan az új jelentkezők, akik feltöltik a helyeket, tehát ez az 500 fő, ez fix. A klub tagjai az internetes oldalon keresztül folyamatosan tartják egymással a kapcsolatot, emellett minden évben 2 alkalommal találkozót szerveznek. A májusi az országos nagy találkozónk, és egy születésnapi találkozót is tartunk minden évben ősszel, szeptember végén. Milyen apropója van annak, illetve hogyan jött az ötlet, hogy Mezőkövesd kerüljön, illetve Mezőkövesd adjon otthont az első vagy az idei egyiket találkozónak? A találkozókat úgy szervezzük, hogy a klubtagok felajánlják a helyszínt, és el is vállalják ugyanakkor a szervezést is. Ez így működik most már évek óta, és a klubtagság pedig a választott alternatívákból megszavazza, hogy hol legyen az éves nagy találkozó. És Mezőkövesd, ez érdekes szituáció volt idén, mert nem Mezőkövesd nyert, hanem Kisinóc, de az ottani kemping tulajdonosával végül is nem sikerült megegyeznünk, és így kerültünk Mezőkövesdre, mint alternatíva, de nem bántuk meg, mert nagyon szuper a helyszín, ahol most vagyunk. Az ország minden tájáról érkeztek klubtagok, sőt, volt, aki Erdélyből jött el a találkozó kedvéért Mezőkövesdre. A nagyszabású rendezvényen csak nem 50-en vettek részt családtagjaikkal, így közel 150-en gyűltek össze a kemping területén. A családias hangulatú összejövetelen színes programok vártak a résztvevőkre. A mai napra elsősorban a gyermekeknek szerveztünk programot, egy kis játszóházat, hennafestés, arcfestés, mézeskolás díszítés és még sok minden más várhatja a gyerekeket. Addig a szülők legalább nyugodtan tudnak autót nézegetni, beszélgetni. Tehát ez igazából egy nagyon jó kis családi napnak indul az egész. A programban mindemellett íjászkodásra is lehetőségük volt a jelenlévőknek, mely szintén nagy tetszést aratott a résztvevők körében. A hagyományoknak megfelelően autószépségversenyt is tartottak a tagok. A 6 autó nevezett be az év autója vagy az év loganja választásba, tehát ők fognak részt venni ezen a kis megmérettetésen. Milyen jutalomban részesülnek, egyáltalán kap-e valamit a díjazottak, illetve az első helyezett? Erről pillanatnyilag nincs információ, majd a klub vezetősége dönti el, hogy ki milyen díjazásban részesül. Az első 3 helyezettet díjazzák ebből a 6-ból. Természetesen ennek volt egy kis nevezési díja. Mindenki, aki kicsit próbálja tuningolgatni az autóját, ők vesznek részt ezen a versenyen. A szervezet következő találkozóját a klub születésének 4. évfordulója alkalmából fogják majd megrendezni szeptemberben.